Köszöntöm nézőinket, Önök Pálya című műsorunkat látják. Mai adásunkban ismét megmutatjuk Baranya és Tolna megye színes sportéletét a csapatsportoktól az egyéni sportágakig, az utánpótlástól az öreg fiúkig, a versenysporttól a szabadidősportig. Tartsanak velünk, érdemes lesz! Még gyengébb technikai háttérrel versenyezve is igazolta a rádióamatőr sportban különleges adottságait a szekszárdi Weisz László, aki a rádióforgalmazás versenyszámban évtizedeken át dobogós helyeken végzett a különböző világversenyeken. Amint javultak a szekszárdi Cserháthegyi bázison a feltételek, a sportág szekszárdi karizmatikus alakja esélyessé vált a felnőtt világbajnoki címre. Két évvel ezelőtt meg is szerezte ezt, az elmúlt hónapokban pedig újrázott a szekszárdi rádióklub versenyzője. Egy világbajnoki címhez legyen szó bármilyen sportágról, nem elég a jóval az átlag fölötti tehetség, nem elég a vas akarat és a szorgalom, nem elég évtizedek munkája sem. Különösen egy olyan speciális technikai sportban, mint a rádióamatőr sport. Legyen szó gyors távirászatról, vagy éppen rádiós hullámok úgymond forgalmazásáról. Mert a rendelkezésre álló technikai berendezések színvonala is szerepet játszik a világsiker elérésében, mint például a Forma 1-ben. Aki a kor színvonalától e tekintetben a többiektől elmarad, és így is ott tud lenni folyamatosan, hosszú időn át a világversenyek dobogóján, nos, az méltán reménykedhet, hogy egyszer eljön majd az ő ideje is. És Weisz László, szekszárdi sportoló, évtizedek elteltével 2017-ben rádióforgalmazás kategóriában felért a csúcsra, jó néhány korábbi dobogós helyezés után a szakág világbajnoka lett. És még ennél is büszkébb lehet arra, hogy világ elsőségét a napokban 2019-ben meg is tudta védeni. Azt mondja, 2007-ben megtörtént szekszárdi technikai előrelépés hozta meg számára is a csúcsra érés lehetőségét. Az utóbbi 5 évben volt már az a lehetőség, hogy olyan színvonal lett az állomás, hogy nemzetközi eredményeket is lehetett elérni. Technikailag nagyon sokat fejlődtünk, és ez hozzájött az is, hogy az a hely, ahonnan rádiózunk, most a Cserháthegy, ez egy adottság szempontjából is egy nagyon jó hely. Az országban az egyik legjobb hely, ahonnan lehet rádiózni. Az antennák fejlesztése, azok karbantartása egyesületi szintű csapatmunka volt. Ám a versenyt egyéni kvalitásainak érvényesülésével nyerte meg 2017-ben és 2019-ben Weisz László, a szekszárdi klub és Magyarország kiemelkedő tudású versenyzője. Egyébként érdekes egy ilyen VB. Mintegy 120 ország képviseletében 250-en ültek ebben a versenyszámban, a saját edzéstermükben, megszokott környezetükben, és várták a különböző feladatokat, amiket szinte pihenés nélkül meg kellett oldani, szinte egy napon át, és a dolog bonyolultsága miatt több hónapot vett igénybe a hivatalos eredményhirdetés. Számítógépes robotok leellenőrzik az eredményeket, sőt, van egy versenybizottság, aki szintén leellenőrzi, végignézik a hangfelvételeket, végighallgatják, amiket beküldnek a versenyzők, hogy a versenytisztaság az minél jobban biztosított legyen. Tehát így egy több hónapos procedúra után mondhatja az ember, hogy igen, megvan a végeredmény, ez olyan 4 hónap körülbelül. Azért a beküldött eredmények alapján van némi képe mindenkinek, hol is állhat az összetett versenyben. Weisz László okkal reménykedett. Az, hogy a világ legjobbja lett újra, azt mondja, ebben a gyors távirászatban, a morzéjelek vételében és leadásában is jelenlévő magas szintű tudása is segítette, hogy ő nyerhessen. Kétféle versenyzés létezik, az, ami morzén megy, illetve az, ami úgynevezett fónián, tehát amikor beszédben megy a verseny, és van olyan, hogy vegyes üzemmód, tehát morze is, meg beszéd is. Ez a verseny és ez a kategória, amit megnyertem, ez egy ilyen vegyes kategória. Mivel a verseny nem egy adott helyszínen zajlik, így az eredményt is csak később egy előre megjelölt helyszínen tudják kihirdetni. Ez a magyarországi történelmi helyszínen exkluzív körülmények között a napokban az esztergomi érseki palotában meg is történt. Természetesen még fogok próbálkozni, úgy érzem, hogy 1-2 év még bennem van, amíg ez sikerülhet, és talán meg lesz a harmadik. De ha nem, akkor én már elégedett vagyok ezekkel az eredményekkel is. Szekszárd sportkronikájában a Weisz család kétségtelenül örökre beírta magát, a Weisz testvérek János és Laci és az ő gyerekeik révén.
Minden sorozat megszakad egyszer, így az ASE férfi kosarasait a második helyre repítő hatos győzelmi sorozat is megszakadt, a Szolnok ellen legutóbb odahaza. Az első félidőben összeszedett 22 pontos hátrányt, noha a folytatásra alaposan feljavult a Paks, már nem sikerült ledolgozniuk. A Szolnok szuper ereje már a múlté, a Paks pedig minőségi légiósok igazolásával és azok megtartásával, Gyurincs edző visszahozatalával újra tényező akar lenni a hazai elitben. Ráadásul hatos győzelmi szériával magát a második helyre feltornázva fogadta a régi múlt. A piros mezes szolnokiak még nincsenek a legjobb paszban, de téved az, aki nem számol velük, mint a négybe jutás több esélyesének egyikével. Éppen az AS ellen mutatták meg erejüket, egy fél időn át szinte mindenben fölényben voltak a hazaiakkal szemben, mindenek előtt a védekezésben, és Smith valamint Jones eredményességének köszönhetően elsősorban érték el pontjaikat, miután az AS-ét állva hagyva 22 pontos előre tettek szert a szünetben. Először a védekezésünk nagyon rossz volt, a 2-2 védése nagyon gyenget csináltunk, adtunk sok téret a három amerikai játékosnak, hogy ezek pedig kihasználtak nagyon szépen, amikor kellett befejeztek, a másik pedig szépen mozogták a labdát, szóval ott nem voltunk eleget agresszívek, a támadásban pedig nagyon-nagyon siettünk, szóval nem tudom, hogy jól emlékszem, egy gólpasszunk volt. A folytatásban már az elmúlt hetekre emlékeztetően kosarazott az ASE. A váltott védekezés Smith levédekezése a palánk alatti játékban való dominálás hatására 4 pontra olvadta a megtorpant Szolnok előnye az utolsó 3 percben. Ám a hajrá döntő pillanatában újra a tiszapartiak domináltak, bementek a távoliak és okos taktikus játékkal 9 pontra biztosan hozták a meccset. Smith, a szolnokiak szellemi vezére pontjárosa boldogan értékelte felettébb értékes győzelmüket. Tudtuk, hogy a Paks nagyon jó formában van, nem tévesztett meg bennünket az első félidő, amelyben nem várt előre tettünk szert. Igen, a második félidőben már megmutatta erejét ellenfelünk, a végére maradt a döntés. Feldob mindannyiunkat, hogy kritikus pillanatokban újra mi domináltunk, mondta a Szolnok amerikai irányítója a meccs után. Shannon Evans, az ASE hátvédje, irányítója, egy picit el volt kenődve amiatt, hogy véget ért a nagy győzelmi sorozat, de látott fénypontokat, amire tovább építhet a csapat. They came out early, and I feel like they punched us in the face. Altócsapásként éltem meg az első félidőt, nem is tudjuk, miért játszottunk a saját nívunk alatt. Erre részben magyarázat csak, hogy a Szolnok még most is egy erős csapat. Több igen kiváló játékossal. A második félidő rendben volt, de a meccs elment. Nincs ebből probléma, megyünk tovább ezen az úton, és a következő meccsen már a Falco ellen megpróbálunk javítani. Futottunk, és majdnem ott voltunk ezen a kapun, hogy átfordítsunk az eredményt, elfáradtunk. No és újra élesítve a Szolnok is a pályán volt. Négy sportág alapjainak megismertetésével, több egyesület közös munkájával indult útjára szeptemberben az Ovi Sport elnevezésű 4-7 éves óvodásoknak szóló sportági program Pécsett. Az első fél évben a kertvárosi és a nyugati városrészi óvodások vettek részt a programban, melynek fél évzáró fesztiválját rendezték a Laubert Ezső sportcsarnokban. A Törpicúrok Sportegyesület kitalált egy olyan programot, melynek lényege, hogy óvodásokkal ismertetik meg első körben a labdajátékokat. Ezek a labdarúgás, a kosárlabda, a kézilabda és a tenisz. A program első szakasza, ami a Kertváros és a Nyugati Városrész intézményeiben zajlott, sikeres volt. Ebben a fél évben nagyjából 300-350 óvodást értek el, tavasszal pedig a belvárosi és a keleti városrészben folytatják a programot. Mint ahogy halljuk és látjuk is, nagyon sikeres volt ez a fél év. Ennek a fél évnek az első lezárult az az első fesztivál. Most a őszi fél évben a nyugati városrész és a kertvárosi városrészi óvodákban vittük közelbe kicsit a sportot ezzel az együttműködéssel. A második fél évben pedig a belvárosi és a keleti városrészi óvodákban tervezzük ennek a programnak a megvalósítását. Teljes mértékben partnerek voltak az óvodák, a városvezetés is, aki lehetővé tette, hogy a város által fenntartott óvodákban ezt a programot elindíthassuk. Úgyhogy mind a városvezetés, mind az óvodák, és ami nagyon fontos,
mind az egyesületek, akik részt vettek ebben a programban, tehát a PVSK, a PSN ZRT, a PMFC, a Rád Géber Kosárlabda Akadémia és a teniszklub, a Városi Teniszklub szintén mind maximális mértékben teljesen partnerek voltak ennek a programnak megvalósításában, amit a Törpicőrök Egyesület koordinált, és természetesen Törpicőrök Egyesület is tartott foglalkozásokat. A Törpicúrok ese 3 éve szervezett a város óvodásai számára egy olyan különleges sportprogramot, melynek során a labdarúgás alapjait igyekeztek, főként játékos feladatokkal megismertetni a legkisebbekkel. A 2019-20-as tanévben ez a projekt bővült a kézilabdával, a kosárlabdával és a tenisszel. Itt a játékköröm, és akkor, hogyha nézitek a focit, akkor csak a korosztályok megfelelő méretű pályán labdával 3-3 ellen fociznak. Ugyanúgy van a kosárlabdánál, betettünk ügyességi feladatokat is. Az a lényeg, hogy a gyerekek minél többet érjenek a labdához, élvezzék ezt a kis sport délelőttöt. A program a nyugati és a kertvárosi óvodákkal kezdődött, közel 300 gyerek volt bent, valamilyen sportágat megismerték a nevelési idő alatt. Most a nyugati városrésznek rendeztük meg a fesztivált, jelen pillanatban 90 gyerekkel. A klubok szakképzett edzőket és pályákat biztosítanak a projekt gazdáknak. Nekik még rengeteg energiájuk van, én azt gondolom, hogy ezt legjobban levezetni mozgással lehet. És nagyon fontos, hogy akár a mozgás koordinációjukat, kultúrájukat itt lehet a leginkább kialakítani, fejleszteni. Ez egy iszonyat örömforrás nekik, maga a játék. És nagyon-nagyon fontos, hogy tényleg a szemléletüket is kialakítsuk a szülőkkel és az óvodákkal együtt, hogy mennyire fontos a mozgás. Azt, hogy mit lehet velük csináltatni, igazából játékos, nagyon egyszerű dolgokat. Ugye itt például akár a kéziről beszélünk, akár a kosárlabdáról, vagy a fociról, teniszről. Ugye az a lényeg, hogy a labda, tehát valamilyen szempontból be kell csempésznünk a labdát a foglalkozásokba, de ez még inkább csak az érzékelése, inkább az, hogy fogja a labdát, gurítsa egy kicsit, rúgja lábbal, próbálja meg pattogtatni. Tehát amit ők még ilyenkor meg tudnak csinálni, azok ezek a mozgások. A közreműködő egyesületek köre is bővült. A PSN ZRT és a PMFC mellett a PVSK Nemzeti Kosárlabda Akadémia, a Rád Géber Nemzeti Kosárlabda Akadémia és a Pécsvárosi Teniszklub is elkötelezte magát az ügy mellett. Azért nem jutunk el a tenyeres fonákig, de mindenféle gyakorlatokat találtunk ki. Puha labdát hoztunk, kisütőt, és akkor ezekkel a kis zsonglőrködés, kis ügyességi feladatok. A gyerekek a szivacs kézilabdával is megismerkedhetnek a program során. Csak a kézilabdára rávezető jellegű gyakorlatokat, ahol azért a labda a kézbe van, ilyen egész pici nekik való szivacs kézilabda van a kezükbe. Egy kis gurulás, bukfenc, egy kis szögdelés, és a legfontosabb a végén ugye a kapura lövés, hogy sikerélményük is legyen, elmondhassák, hogy lőttek egy gólt. Fontos, hogy a kicsik már ennyi idősen megtapasztalják a mozgással, az aktív életmóddal járó érzéseket és tapasztalatokat, és legyen lehetőségük megbarátkozni a sportolással, annak eszközeivel, valamint a csapatjátékból fakadó élményekkel, vallják a szervezők. 10 első, 4 második és 6 harmadik hely fitness, valamint sportmodell kategóriában. Idén is remekül sikerült az őszi szezon a pécsi Szakács Team tagjainak. A versenyek után már nem is volt más hátra, mint egy levezető edzés és a fotózás. Ekkor már a felszabadult örömé volt a főszerep. A pécsi Szakács Team tagjai a 2019-es őszi versenyszezonban is kitettek magukért. 7 versenyeztek, és összesen 20 érmet szereztek a különböző kategóriákban, a különböző megmérettetéseken. Az elmúlt pár év legjobb szezonját zártuk, mindenki dobogon volt. Sajnos fejből nem is tudom felsorolni, de 10 aranyunk, világbajnokságon is voltunk, ott is harmadikak, tehát fantasztikus volt az idei csapatom, nagyon-nagyon-nagyon jó volt ez. A decembert az picit ilyenkor elengedjük, kicsit lazábban veszünk, januártól kezdünk, és május elejétől olyan június közepéig akkor van ismét a versenyszezon. Az itt lévő leányok közül 3 nem versenyeznek, majd csak ősszel, illetve a többiek csatlakoznak a tavaszi szezonhoz. Egyik legnagyobb boldogság számomra, hogy a leányom is 16 évesen megmérettetett, megnyerte a magyar bajnokságot, elindult az IFBB világbajnokságon, és ott nagyon-nagyon jó 6. helyezett lett. Rajta kívül nem volt kezdőnk, illetve Szegedről is érkezett egy leányzó, akivel online versenyzőként vettünk részt. Heti egyszer találkoztunk,
ő is több nemzetközi versenyt nyert az idén. Lilla, ahogy édesapja is említette, idén versenyzett először, de nem illetődött meg a felnőtt mezőnyben. Nekem nem is voltak nagyon elvárásaim. Én úgy voltam, úgy mentem oda, hogy élvezzem, és hogy jól érezzem magamat, megpróbáljuk, ez volt az első évem, de nagyon-nagyon elégedett vagyok az eredményekkel. Érdekes, sokan kérdezik, de nem izgultam egyáltalán előtte, a színpadra menés előtt se közvetlen. Megtiszteltetés volt ennyi profival versenyezni, és egy színpadon állni velük. Luca már rutinos versenyző, ő is sikeres szezont zárt. Hát az idei szezon az hál' Istennek nagyon-nagyon jól sikerült, sokkal jobban, mint amennyire számítottam rá. Sikerült az első versenyt megnyernem, és ez akkora löketet adott, hogy sikerült a másodikat is megnyernem, utána meg még egy harmadik és egy második helyet is sikerült bezsebelnem, úgyhogy egyszerűen hihetetlen volt az egész, és nagyon-nagyon boldog voltam a végén. Most valószínű, hogy egy ideig nem fogok versenyezni, legalábbis úgy gondolom most, hogy mit hoz a jövő, azt még nem tudom, de körülbelül egyik nap így kelek fel, másik nap úgy, úgyhogy elvileg kimarad, de gyakorlatilag viszont nem tudom. Elfáradtál, azért van ez? Nem azért van, imádom, szeretem és csinálom minden szezonban, csak hát más fontosabb dolgok is vannak az életben, és mind a mellett, hogy nagyon szeretem, most szeretnék egy kicsit másra koncentrálni. Kitty nemrég csatlakozott a csapathoz, véleménye szerint még sokat kell fejlődnie. Nagyon meg vagyok elégedve magammal, ugyanis nagyon eredményesen zártam ezt az őszi versenyszezont. Az első versenyben egy második helyezést sikerült elérnem a First Timers bikini kategóriában, ami egy olyan kategória volt, ami számomra a legmegfelelőbb kategória lett, hiszen itt olyan versenyzők indulhattak el, akik először léptek a színpadra. Úgyhogy ebben meg tudtam méretetni magam, ahol második helyezést sikerült elérnem, illetve elindultam úgymond élesben a tapasztaltabb versenyzőkkel vagy ellen. Ott pedig egy ötödik helyet sikerült bezsebelnem. A következő versenyem a Body Sport volt, ahol viszont egy arannyal térhettem haza, úgyhogy nagyon-nagyon szuper volt számomra ez a szezon, így hogy főleg, hogy első szezont ilyen sikeresen zárhattam le. Én nem szeretnék tavasszal most versenyezni, úgy gondolom, hogy nagyon sokat kell még fejlődnöm ebben a sportban, sok izomzatot kell még felszednem, úgyhogy remélhetőleg talán ősszel újra fogunk versenyezni Sanyival, és már nagyon várom. Timi nem csak versenyez, hanem edzősködik is. Neki felemásra sikeredett ez a szezon. Ez vegyes érzelmekkel tölt el. Nyilván úgy indultam neki, hogy nem az utolsó versenyem. Ezt utólag nem tudom elmondani, hogy az utolsó volt vagy nem. Most egy ideig mindenképp pihenés lesz. Lett egy magyar bajnoki első helyezésem, és megpróbáltuk a régi nagy álmomat, hogy nemzetközi színpadon is színpadra léphessek. Ott a top 6-ba sajnos nem sikerült bejutnom. Pár ponttal maradtam le a top 6-ról, de mindenképp rengeteg tapasztalatot szereztem, hogy min kell még javítani a jövőben, illetve hogy mi nem stimmelt idén. Nagyon-nagyon szeretem a munkámat, mondhatni, hogy a hobbim a munkám igazából. Szerencsére nagyon jó vendégeim vannak, támogattak a versenyzés alatt is. Van egy vagy két vendégem igazából, aki véleményem szerint alkalmas lenne a versenyzésre, de semmiképp nem fogom erőltetni, ezt mindenkinek szívből kell, hogy jöjjön. A következőkben a csapat szeretné túlszárnyalni az őszi 10 első, 4 második és 6 harmadik helyet, de a lányok most megérdemelt pihenőjüket töltik, ki hamarabb, ki később kezdi meg újra a munkát. Abban mindenki egyetért, hogy teljesen leállni nem lehet, hiszen ez egy életforma. U14-es lánycsapatok részére rendezett teremlabdarúgó tornát a Pécsi Sportolda ese. A házigazdák két gárdával képviseltették magukat, és elfogadta a meghívást az MTK, a Szeged, a Kaposvár és a Paks is. A 6 csapatos tornát az MTK nyerte. Szezonzáró teremtornán vettek részt házigazdaként a Pécsi Sportolda ese leánylabdarúgói. Az A csapatban a 2006-os születésűek játszottak, míg a B-ben a fiatalabbak szerepeltek. Az idősebbek győzelemmel kezdtek a Kaposvár ellen, a B csapat pedig első meccsén kikapott az MTK-tól. Szerintem nagyon jók voltunk, de hát egy meccs bármilyen lehet, és én amúgy örülök, csak ez az egy gól nem kellett volna pluszba. Én tavaly kezdtem el focizni, és szerintem az őszi szezon jól sikerült, és szerintem várjuk a következőt. Szerzsu Bolboaka edző elégedett a lányok őszi szereplésével, és fontosnak tartja az ehhez hasonló levezető jellegű teremtornákat. Jelenleg két
meccs ment le. Az első meccsen nyert a Sportolda a Kaposvár ellen 4-1-re. A másodikon pedig egy szoros meccsen 2-0-ra vezettünk, sajnos, de kikaptunk 3-2-re az MTK-tól, és gratulálunk nekik. Rendkívül jól szerepeltek mindkét korosztályban igazából, tehát az U16-ban is nem várt teljesítmény volt szerintem ez a negyedik hely, úgyhogy pont azonossággal harmadik hely. Illetve az U14-ben is mínusz egy meccsünk van, hogyha nyerünk, annyi pontunk van, mint a Videotonnak az első helye való küzdelemben. Az MTK csapata esélyesként érkezett a tornára, a játékosok közül többen a korosztályos válogatott tagjai. Meg voltam elégedve a csapat játékával, lehetett volna többet mozogni, és jobban is szerepelhettünk volna, de szerintem így elsőre jó volt. 5 évesen kezdtem el focizni egy kisebb csapatban, és az egész családunk focizik. Sokan fociztak a családunkban, és így jött nekem is. Majd valamikor nagyobb csapatba szeretnék kerülni, meg majd a válogatott meg amit majd hozzájövő. Én mindenhol szeretek játszani, igazából nagyon jó volt ez a szezon, voltak benne izgalmak, de jól sikerült. Grétához hasonlóan Veronika is a korosztályos válogatott tagja. Az U14-es regionális válogatottban vagyok. Sok munka és feladat volt, de sikerült végül. Hát szerintem eléggé hajtós volt, de szerintem egészen jól játszottunk. Tehát 2-0-ra felhoztuk. Szerintem ügyesek voltunk, és hajtottunk, és kiálltunk magunkért. Garda István korábban edzősködött a csapatnál, most lányát kísérte el a teremtornára, de természetesen a szakmai munkába is besegít. Eddig egy meccsünk volt a Pécsi Sportolda B csapatával, 3-2-re nyertünk, hát igazából nagy pályához szoktak lányok, ugye nagypályás bajnokságban vannak, vagy igazából 3-4 pályáson, teremben sajnos mi nem tudunk edzeni, úgyhogy ez egy ilyen jutalom, hogy ilyen teremtornákra jutunk télen. Hát ennek volt az eleje, 2-0-ra vezetett a Pécs, és utána meg tudtuk fordítani 3-2-re. Hát az őszi szezonunk az nagyon sikeres volt, ugye mi a délkeleti csoportban vagyunk, a Fradival, a Puskással együtt 60-nal Szegeddel egy bajnokságban, és 7 ponttal vezetjük most a tabellát, sikerült a Ferencvárost kétszer is megvernünk a Puskással döntetlent játszani, és a többi csapatot pedig sikerült idegenbe is, és otthon is elég magabiztosan legyőzni. Hát március 14-én kezdünk, ugye 8 csapatos a bajnokságunk, 3 kört játszunk, mindenkivel játszunk 3-szor, és pont a Puskással fogunk kezdeni oda-haza, az egy elég komoly mérkőzés lesz, a bajnokság kimenetel szempontjából is eléggé fontos. Sárinak nagyon fontos a foci, szerinte rendkívül jó és összeszokott csapat az övék. Nagyon régen kezdtem el focizni, úgyhogy apukám volt edző, és hozzá kezdtem először járni focizni, és utána megszerettem. És akkor így folytattuk a focit. Jó a csapat, szeretjük egymást. Mióta játszottok így együtt ez a gárda? 2 éve. Emma is szívesen jár edzésre, és a csapat őszi szezonjával is elégedett, hiszen jelenleg a tabella élén állnak. Én számítottam arra, hogy maximum, hogyha nem nyerünk, akkor döntetlen lesz legalább, de szerintem ugye hajtottunk, és hát jók voltunk. Összhangban, és már ismerjük egymást jól régóta, úgyhogy megvagyunk, és szeretem őket. Az U14 Airbus Sportolda a leánytorna győztese az MTK lett, miután a döntőben legyőzte az MLS Sportolda A csapatát. A harmadik helyen a Szent Mihály Szeged csapata végzett. Legközelebb, december 22-én nemzetközi U16-os leányteremtornát szervez a Pécsi Sportolda ese. A torna bevételét a tavaly szeptemberben balesetet szenvedett focista Gergely Áron gyógykezelésére ajánlják majd fel. Ez volt erre a hétre a pálya, jövő kedden találkozunk, viszontlátásra!